Sziasztok srácok, üdv itt a GB YouTube csatornán, hát ez lenne így az első videó. Itt van velem Jani, Sziasztok! és hát mi ketten, ez a mi kettőnk közös YouTube csatornája lesz. Hát főként különböző kibeszélők, paródiák és gameplay videók találhatók majd ezen a csatornán. Nagyjából mindenféle baromság, amit közösen csinálunk majd Janival. Úgyhogy Igen. hát, nem is tudom, elmondjuk, hogy mi lesz így valószínűleg az első videó. Előbb nem elmondhatjuk amúgy. Hát a Sonic 3 spoiler kielemző videóval készülünk először nektek, de ezután különböző gameplay videók várhatóak, és a jövőben paródiákat is tervezünk Janival közösen csinálni, úgyhogy érdemes feliratkozni. Ja. Hogyha még úgy van, simán csinálunk a Minecraft filmről is, amúgy van az is videójátékfilm. Igen. Úgyhogy Úgyhogy, hát ennyit szerettünk volna így először elmondani, amúgy megiratkozzatok fel ránk így külön-külön. És hát röviden ennyi. Úgyhogy ja. sziasztok! Sziasztok!